2026. március 15-e. Megnézzük, mi van a békemenetből még. Ruskik haza! The problem is the war. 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 Ruskik haza! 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 Mennyi idő? Ruskik haza! Tessék? Tudtok végig menni? Jó. Jó? Menjünk, köszönjük. Nincs mit. Jó. Azt mondta, hogy tudunk végigmenni. Mi? Azt mondta, hogy tudunk végigmenni. Mi jó már? Jó hír! Békepárti fideszesek, mi jó már? Na nézzük a békepárti fideszeseket, mit szólsz hozzá? Milyen? Hosszogathatsz, vagy hosszogatsz? Jó már. Én osztogassam? Kértek? Gyertek! Gyertek, van minden! Osztogassatok már pedopolt a tömegbe! Pedopol! Osztogassatok a pedopolt! Sziasztok! Sziasztok! Osztatok pedopolt a tömegbe! Köszi! Tavaly ott akartak megverni a békepárti fideszesek, volt a másik oldalon, aha. Én nem csinálom. Jó, ezeknek kéne összevenni. Milyen? Ja, hát tavaly ott meg akartak verni a békepárti fideszesek. Egyébként én nem fotóztam, de tulajdonképpen magával ragadó a hangulat, mert én nem, tehát abszolút nem csak... Tehát Hát az a tömegpszichózis, vagy nem tudom, tehát... Meg ezek a dalok. Igen. Mert ez a ruszkik haza? Ti vagytok a stoppokat? De hallod azért, no var, ugye? Ja, igen. Ti is no var vagytok. No var. Én nem mentek a fal. De most miért mennénk? Szép napot, sziasztok! Miért nem mentek a faszba, azt mondta. Hát de békepárti, nem? Igen. Történelmet.
Megmutatom nekik, hogy itt vagyunk a békemet, az R1-be berakom, hogy látjátok milyen amatőrök vagytok, hogy minket a rendőr konkrétan mondta, hogy menjünk be. De tényleg, de mondta is, hogy menjünk nyugodtan. Kértek pedopolt? Hoztam. Olyan, mint a Metropol, csak ebben van igazság. Yes, természetesen. Természetesen. Hasonló, mint a Metropol, de ez pedopol. Igen? Alattam is az van, csak inkognitóban vagyok. Mi vagyunk, az a baj, hogy mi vagyunk a liberális vagyunk. Jó, mert... Tetszik a járgány, inkább... Tavaly ott akartak megverni a békepárti fideszesek, ott volt, az ott volt. Nagyon csírni a járgány, inkább, mint a pedofil hurci bátor kamion, amit átment. Fia, van egy tök jó hangszóró, csak most nem merem felhangolni, akkor kiraknálnak a rendőrök. Van más is. Van más is. Van a pénzban. Ja, van nálam matrica, várjatok, már nálam is van, nézzétek. Clarifár, nézzétek. Mióme, Szájer Jóska matrica. Osszátok egymás között Szájer Józsi, Pedofidesz, gyertek? Pedofidesz, várjál, van még Stopp Orbános is, figyelj. Mió már. Nézzétek. Viszem Békés Csabára. Jó, vigy, tessék, akkor vigyél még. Várjál, tessék. Pedofideszes, Stopp Orbános. Várjál, Szájer Jóskás, nézd csak ide. Mi szoktunk ferizni, csak úgy feriket? Ja, meg ki az a Zsolti bácsi is van? Nekem az a sziluettes, az Orbán, jó, Stopp Orbán. Ez? Persze, hát azért vagyunk itt. Békepárti hangulatban osztjuk a matricát. Köszönöm szépen. Mert mi békepártiak vagyunk. Tessék. Egyet nem fogok tudni elosztogatni, egy párat ebből visszaadok, de van még nálam is. Ja, pedofol? Igen. Ez a Zsolti bácsi is Zsolti, tessék. Persze, azért itt osztogatjuk. Mi kellene? Mindegyikből veszel mindegyikből egyet magadnak? Csak akartam csinálni egy videót, hogy milyen amatőrök voltak abban. Zsolti bácsi, mindenképp. Igen. Ez is nagyon jó. Köszönöm szépen. Szívesen. Nagyon jó. Gyerekek, nagyon amatőrök voltok, mert mi bejöttünk a békemeletre. A rendőr azt mondta, hogy gyere, nyugodtan menjünk be. Ezt mondta a rendőr nekünk, hallod? Mi jó már? Ki volt az, akit nem engedtek be? Jöttek ide ilyen ellenzékiek, fontosan kérik a matricát. Meg pedopolt osztogatunk, úgyhogy így működik, gyerekek. Be kell jönni békepárti hangulatba. És itt mondják, hogy Viktor, úgyhogy jó hír, ugye? Adjak matricát, vagy csak filmez minket? Nem. Egész nyugodtan. Ja, oké, nem. Matricát is adunk szívesen, ha kell. Pedopolt újságot. Köszönöm szépen. Oké. Dögjük nekünk. Kell, vagy azért köszönöm, hogy nem kérek köszönöm? Jöttek dolgozni, Ja. munkaanyagot megkapják. Munkaanyagot. Szeretnétek pedopolt? Köszi, nektek is! Sziasztok! Beküldtem az R1-be egy videót, hogy azért mondom, mi be tudtunk jönni. Titkot, a rendőr mondta, végig lehet menni. Azzal szar a lábamnak, hogy nyál. Már most nem tudok Ezek a állni. nyugodtan, ezt hogy jutunk így át? Ezek Ja, között hát, még lépés van max. De el tudunk Kértek kint. pedopolt? Tudok adni. Olyan, mint a Metropol. Már inkább leszállok a bicajról. Ha! Én hoztam egy ilyen gyerekzárat igazából, hogy Ja. le lehet zárni a bicajt. Azok nézd már, zenélni kijöttek, ezek nem fognak zenélni. Mi jó már? Azok melyik oldalon vannak vajon? Nem tudom. Jó hír! Kértek pedopolt? Hol van ideírva, hogy Magyar Péter? Hol van ideírva, hogy Magyar Péter? Ja, persze. Aki nem Fidesz, az Magyar Péter, mi? Sziasztok, kértek pedopolt? Olyan, mint a Metropol, csak igazság van bele írva. Azért az egész más, ugye? Pedopolt esetleg? Pedopolt esetleg? Igazad Köszönjük. de nem olyan, mint a Metropol. Sziasztok, pedopolt adhatok? Kéne egy nóvaros sálat szerezni. Miért? Nóvaros sálat szerezni, nóvar. Szóval, hogy vegyük meg. Amúgy azt kéne nagyon, hogy békésebb tömeg van, hogy akkor így vonulnánk velük. De így vonulnánk velük, hallod? Menjünk. Jó, de azért nekem elég sok rajta a ellenzéki. Nekem elég sok ilyen ellenzék, meg itt legalább itt vannak a rendőrök is vigyáznak. Hallod? Nézd az E1G, hallod? Igazságot írták le benne. A pedopolt esetleg leírják benne a fideszes pedofil bűnözőknek a bűneit. Tök jó van, nem? Nem az kell, hogy fideszes, nem az kell, hogy fideszes, hanem azt kell mondani, hogy semmi a pedofilos ügyek vannak benne.
Sziasztok, pedofil kértek? Én pedofil ürügyekről írnám róla igazságot. Igen. Csak simán pedofil ügyek. Az elmúlt évek pedofil ügyei. Igen. És akkor azt kell, az is, hogy a Lakatos Márkról is írnak benne. Sziasztok, pedofilt kértek, az elmúlt évek pedofil ügyeiről írnak. Hol lett nálam, hol lett? Elmész a metróból, csak egy Szívesen. jönnek ide. Mindenki van, aminek mutatja magát. Sziasztok, egyetek. Pedofil. Köszi. Az igazság. Mi jó már, hogy pedofil bűnözőkről van róla hír. elmúlt évek pedofil Az elmúlt botrányai. évek összes pedofil bűnözőjéről van egy pár cikk. Büdös szemétláb. De miért? A pedofilok azok nem mi. Büdös szemétláda, azt mondták. Látod, milyen békepártiak? Az elmúlt évek pedofil bűnözőjéről. Pedofil botrányai, nem? Gyerekeknek lehagyják. Hallod? Békepárti dobál? Ez a békepártiság, hogy megdobod a másikat? Azt kérdezed, hogy Megdobott engem a békepárti. Ezek kocsmányok. Ilyen ganajban lát rógyán. Én is. Mi jó már? Nyihao már? Mert, hogy nyihao már. Sziasztok! Hoztunk pedofil. Az elmúlt évek pedofil bűnözőiről van egy kis melléklet. Összefoglaló anyag. Szeretnétek olvasni róluk? Kis pedofil. Lakatosnál? Ő is benne van. Ő is bent, itt a cikk. Pedofilt esetleg valaki igazi hírekkel. Az elmúlt évek Ezek ilyen pedofil sötét arcok. bűnözőiről. Egy kis cikk, pedofil Egy kis cikk. és újság melléklet. Mi jó már? Rendőrök látnak jól van. Pedofil, Nem szégyelitek magatokat? Miért? Mi provokálás? Engem nem érdekel. Van Békepárti hangulatba tessék elolvasni. de ránk van írva, hogy Tisza. Hát mi van Hol? ráírva oda? Hol a Tisza? Nem értem. Mocskos Fidesz. És az Tisza? Nem az van, de egy macskás fadísz. Olvassam már. Macskás Nem olvasom fadísz. el, mert maguk egy hazug mocskos banda. De az macskás És fadísz. menjenek Kéne oda a olvasni. Tisza rendezvényre, és ott osztogassák a szejnapukat. Én nem értem. Mert szégyeljék a mocskos De ez pofájukat, az és van még igazság. pofája ide jön. De mert minden magyart vártak, nem? Primitívek fegyvere, amikor személyes. Minden magyart vártak, nem? Pedofil és Sajtótól vagyok, mi a Nyugodtan. Az a tapasztalat, hogy a békepárti fideszesek megdobtak például az előbb. Összegyűrték és megdobtak. Aha. Ezzel, aha. Fejbe dobott. Fejbe dobott. Mondta, hogy a gyerekemnek ilyet ne adjál, és így fejbe dobott. aki elfogadja és dolgozik. Nem tudom. Hát Nem van. a baj, hanem tudod, mit csináltak a köcsögöm? Na mit? Nem bírtam kitalálni. Írja, hogy idén. Mit? Te is hiszed, hogy nem bírtam kitalálni egy mocskos tisza. Vagy mocskos Fidesz. Nem, ez macskás fadísz. Jaj, azért. Macskás És fadísz. a véletlen anyut szídom. Mit? Anyut szídom. Én szittem anyukádat? De nem, én mondtam, hogy te anyukád. Nem. Velem nem bírsz a hülyeséggel. De ránk van írva, hogy ragozással. Tisza, én nem látok semmilyen Tisza logót rajtam. De várjál, tegyél, csinálja rajta egyet, úgy, hogy várjál. Egész nyugodtan. Azért mi felvállaljuk az arcunkat, azért állunk ki. Hát baknak, hogyha végyen utcában van. Nem fogják mondani, hogy ez nem itt történt. Hát nem történt. Ez nem Az a baj a háttérben csak néhány rendőr lézeng. Lehet, hogy be kéne... Ja, jó. Az igen, csak hogy bejebb kéne menni. Szervusztok, Pedofil magazin esetleg az elmúlt évek pedofil bűnözőiről egy kis melléklet, kis Aztán- kivonat. Sem, Nem értem, mit mondsz. Nem Pedofil tudom. magazin. és az semmi... Egy kis pedofil magazin az elmúlt év pedofil bűnözőiről egy kis melléklet. Igen, az olvasni nagyon jó való, így. Ha tud olvasni. Sziasztok, pedofil magazint esetleg az elmúlt évek pedofil bűnözőiről egy kis melléklet. Á, az nem érdekes. Ja, Nekik... Jaj, csak gyerekbántalmazás volt. Szervusztok, pedofil magazint az elmúlt évek pedofil bűnözőiről. Ja, vagy nem tud olvasni, értem, köszi. Sziasztok! Pedofil magazin az Pedofil. elmúlt évek pedofil bűnözőiről egy kis melléklet. Pedofil. Tök jó nyomtattál, basszus, tavaly 300-at nyomtattam. Nagyon jó volt. És tudod, mi lett a vége? Hogy a Delsi Gabi ki se osztott egyet se. Azért nem mert odaállni a izéhez. Magazin az elmúlt évek pedofil bűnözőiről, cselekedeteiről. Szóljátok, srácok! Tessék! Én nem mindent tudok. De, Amúgy csak, de szelet ezt hozzá. kiszerkesztettétek? Hát a mi csapatunk. Tetszik a név, pedofil. Igen. Pedofil melléklet az elmúlt évek. Én nem vagyok a birkomenet része, úgy Jó, hát gondoltam. Le lehet szűrni egyből. Semmi az egész.
Gondolkodtam, hogy király lenne egy olyan párt, amelyik majd olyan menetet csinál, ami kicsit sportosabb. Ja. Minél gyorsabban kell odaérni, mindenki kocogna. Ja, nem tud olvasni? Aha, de jó. Jó pofa. Kitartás, srácok! Köszönjük! Bűnözőinek a rémségeiről. Csak a valóság van leírva. És mellékleg. Csak gyerekvédelem. Ó, ezek mondjuk eléggé zorrál arcok, ezek honnan jöttek most? Nem tudom. Miskolcra jöttek, és 100. Nem tudom. Sziasztok! Pedopol magazin esetleg az elmúlt évek Magazin. gyerekvédelmei összefoglalva, mellékletben. Csak gyerekvédelem az egész, semmi több. Pedopol magazin? Csak a gyerekeket próbáljuk Ugye, meg- szerintem ezek között van olyan tényleg, aki nem tud olvasni. Igen, nem értem, miről beszélsz. Láttak a rendőrök azért, nézd, Jaj. ez félreállt. Melyik? Lesz itt még valami, ezek főtem vagy voltak. Ja. Csak hallottak a zenét. Sziasztok, Pedopol magazin esetleg valakinek? Pedopol. Olyan vicces, amikor aki nem fideszes, az egyből tisztástól itt a között. Annyira De vicces. az a baj, neked a putyi hátulján tiszta van. De azt nem látják. Annyira nem értelmesek, hogy megforgassák. Pedopol magazin az elmúlt évek pedofil. Meg hát nem nyúlhatnak hozzá. bűncselekményeinek összefoglalásából egy kis melléklet. Sziasztok, érdekel a gyerekvédelem? Pedopol magazin, Elmúlt évek pedofil bűnözőiről. botrányai? Kis melléklet. Nem? Mi Nem megvédenénk számít a a gyerekeket. gyermekvédelem? De simán hoztam valamit. Mi van most? Ja. Amúgy majd föl kéne állítsam a Molinomat, de nem itt most. Mondjuk van az a Fidesz baltás logó, tudod? Sziasztok, Pedopol magazin. Az elmúlt évek pedofil bűnözőinek Tudod egy kis mit? Tudod mit? melléklete, és kivonat belőle. Hallod? Ingyenes pedopol magazin. Ingyenes pedopol magazin. Ingyenes pedopol magazin. Ugye, mondom én. Jó hír! De figyelj, másnak is oszthattok. Valaki erre vevő. Ti is a békemenetre jöttetek? De megnézni, de nem úgy, hogy hisztek ebben. Jó, akkor viszont adok matricákat ingyen. Úristen, végre. Várjál. Nézd csak itt a pedopol is. A Szemünkkel akartuk látni, hogy ez valódi. Valódi, hát tavaly ott támadtak meg a békepártiak, nem tudom miért. Erről beszél. A biciklivel A bicikli én voltam a sárga fölsőben. Sziasztok, ingyenes pedopol Nem magazin látom mindenkinek. Ingyenes, ez a A legjobb. gyerekvédelemről. Ingyenes pedopol magazin. Köszönjük Szívesen. Szívesen, sziasztok. Ingyenes pedopol magazin. Gyerekeket védjük már meg, nem? Na király, és mindenki azt mondja, hogy így van. Pedopol magazin. Ingyenes pedopol magazin. Az elmúlt évek pedofil botrányai. Minket zavar, hogy bántják őket, de hát pedopol Minket magazin, zavar a ingyenes gyermekbántalmazás. Adhatok egy példányban? pedofil bűnözőkre egy kis mellék. Pedig ez nagyon jó. Elmúlt évek. Ebben tényleg benne van az igazság. Nem az a metropol. Nem végül is. Nem. Igazad van. Szarjuk le. Pedopol magazin ingyenes. Mondjuk neked a macskás fadítkóló az árulkodó. Igen, nem baj. Sziasztok. Pedopol magazin. Az a jó, hogy az előbb, ha már így videózol, az előbb egy békepárti fideszes megfogta, összegyűlt és fejbe dobott, ugye a békemeneten. De tavaly ott meg akartak verni, mert hát ugye ilyenek a békepárti fideszesek. Köszi. Ugye? Ugye? Köszi. Pedopol magazin ingyenes. Ingyenes pedopol magazin az elmúlt évek pedofil bűnözőiről. Pedopol magazin. Persze. Ugye? Sok sikert. Tudjuk, Köszi. Sziasztok, ingyenes pedopol magazin. Az elmúlt évek De pedofil hallod, bűnözőiről takarjad már, az egyik összefoglaló. lappal takarjad a macskás fadíszt, így. Ja, jó. Így, azért, Ja, annyira? igen, így, Ja, azért nem így, jönnek ide? igen. Sziasztok, ingyenes pedopol magazin. Nem merünk bejebb menni. Tudod, ott már vadállatok. Ott már vadállatok. Hogyha szintén bejebb megyünk, ott megtámadhatnak. Igen, a békepártja. Igen. Sziasztok, ingyenes pedopol magazin. Ingyenes pedopol magazin. Ez a legjobb, hogy ingyenes. Honnan vagytok?
Az utcáról. Mi ez a putyinizé? Mit jöttek ide provokálni? De mi? Ez provokáció? Mi a fasz kerestek itt? De mi nóvar? Nóvar. Mi a fasz keresel itt? De Mit miért? provokáltak? De minden magyar itt lehet, nem? Mi nem takarodtak engem a picsába? De minden magyar itt lehet, nem? Már a békepárti állás. De mi ez a... Hátba takarodjál a picsába. Békésen ide jöttünk. Húzzatok el a faszba. De miért? Milyen keci? Szarházi vagy. De miért? Azért, tudod te miért vagy az? Nem tudom. Ócsa szarházi vagy. Ja. Ingyenes pedofil magazin. Két szarházi. Ugye elfoglalva, nem? Ezek Jó a van, békepártiak ezek megy, ez megy. békepártiak voltak meg. Ez a béke. Ilyen a béke, a fideszes béke. Tehát meg akarnak verni. Semmi. Békepárti kis pedofil magazin, ingyenes. Nem, ez a fontos, hogy ingyenes. Ingyenes újság. Ingyenes újságot el tetszik fogadni? Ingyenes pedofil magazin. Ingyenes újság. Összefoglal az összes utóbbi évnek az összefoglalás. Utóbbi évek. Sziasztok, ingyenes pedofil magazin. De bazd meg, ez miért az a verzió, ami ott van a Dobrevkál? Én ezt kihúztam be, átírtam ellenzékre. Amit találtam. Bazd meg. Sziasztok, ingyenes pedofil magazin. És ezzel a Klárát dicsőítjük. Ingyenes pedofil magazin. Nem megyünk egy mellét utcán? Tényleg az baj, Pulcsi miatt azért nem emberek. Hát de most az jó, hogyha rajtad van már. Meg a Stop Putyin tábla se tetszik nekik, tudod, jó, hát ez. Fordíts el a biciklit. De a másik oldalon meg izé, de nem, az nem jó, mert az még rosszabb. Tehát, hogy Sziasztok, ingyenes pedofil magazin. Ingyenes? Gyerekvédelem, ilyesmi, vagy nem számít, tudom. Minek? nem számít. Gyerekvédelem, mit érdekel, nem? A Igen. felnőttek. Sziasztok, ingyenes gyerekvédelmi pedofil magazin. A gyerekeket bántalmazták, kicsit összefoglalták. Összefoglalták. Hát nem most, korábban. Ki volt az a köcsög? Vegyesen, sokan, vegyes. Most nem kell, majd később. Az meg lesz szörve. Azt üzenem, hogy aki bántalmaz az elket, le lesz a faszos, lesz a feje vág a nyakára. Egész jól hangzik. Az olyan béke, igen. Ingyenes pedofil magazin esetleg? Pedofil magazin ingyenes? Azok csomót elvittek. Hát az csak jó hír. De jó, mert a rendőrök meg elfigyelnek. Igen, meg érted azt mondta, hogy hogy nyugodtan menjünk be. Hát én bejöttem nyugodtan. Az lenne jó, hogy egy ilyen páncéllal be lehetne menni, és így nyomatni maximumon ezért. De nekem is annak fenntartásai, az meg. De nyomatni maximálisan ezt a De hangot. elviszük mi a balhét, az határotámadás néven. Ja. Hozzak hol a telefonom, jöjj itt. Ja, Csak- fedd már le, basszus, ne legyen meg. Sziasztok, ingyenes pedofil magazin, gyermeki védelem jegyében. Sziasztok, ingyenes pedofil magazin esetleg a gyermekvédelem jegyében. Ingyenes pedofil magazin, gyermekvédelem jegyében. Gyermekvédelem, az jó. Gyerekvédelem jegyében ingyenes pedofil magazin. Magazin, az egy lap közben, nem baj. Sziasztok, ingyenes gyerekvédelmi pedofil magazin. Mondjad, hogy hajrá Fidesz. Ingyenes Hajrá Fidesz! Hajrá Fidesz! Kell egy ilyen... Nem fideszes vagy. Én? Látom a Putyint átúszva. Miért is az? Nem lehetek Fideszes, ha utálom a Putyint? Mi csak magyarok vagyunk. De bazdmeg, de nem lehetek Fideszes, ha utálom a Putyint? De ez hogy lehet? Majd szó, hogy hány óra van, meg 2 körülről. Jó, hát egy körül el kéne indulni, Mennyi most van most? 44, 12-44, aha. Egy után is rájön. Sziasztok, Jeruzsálem. ingyenes gyerekvédelmi pedofil magazin. Pedig ingyenes. Bazdmeg, Ingyenes pedofil magazin, gyerekvédelem jegyében. keresztény szeretettel. Várj. Ingyenes pedofil magazin a gyerekvédelem jegyében. Keresztény lelkülettel egy ingyenes pedofil magazin. Köszönöm. Keresztény lelkület. Aki az előbbit videózott, az volt a sajtós, nem azt mondta, valami sajtós volt. De az első az ellenzék. az Sziasztok, másik. ingyenes gyerekvédelemmel kapcsolatos pedofil magazin. Pedofil magazin a Ingyenes gyerekvédelemért. magazin? Ingyen.
Ingyenes pedofil magazin a gyerekvédelem jegyében. Ingyenes pedofil magazin a gyerekvédelem jegyében. Ingyenes magazin. Ingyenes szórólap. Ingyenes szórólap. Ingyenes magazin a pedofil a gyerekvédelem jegyében. Köszönjük. És ilyenkor jönne a Pomix. Hungária, igen. Ria, Hungária, Ria, Hungária. Papírkutyák vagytok, hogy itt a rendőrök előtt osztogatjátok De- a papírjaitokat. Tavaly meg akartak verni a békepárti fideszesek. Igen, a békepártiság jegyében. Ingyenes pedofil magazin a gyerekvédelem jegyében. Ingyenes magazin. Hajrá, Mencer! Sziasztok! Ingyenes pedofil magazin a gyermekvédelem jegyében. De jó, DPK-s vagy, tök jó. Becsési? A becsési lesz. Aztán Köszi. olyan becsésit kellett volna hozni. Mi jó már? Becsési DPK. Becsés. Az kurva nagy lett volna. Ja, én becsési Ó, DPK. bazd meg. Na látod, ezért kell eredetnek nem bukni, mert akkor nem tudunk többet kijönni ilyen. Ingyenes pedofil, nem? Ingyenes pedofil magazin a gyermekvédelem jegyében. Ingyenes melléklet. Viktor. Nem. Hát, azok lefejeznek. Nem, hát Úgyhogy arra állna a bici, és Igen. erre üvölten egy zsébél szerintem. Ingyenes magazin. Védelmi magazin, egy pedofil. Azért ezt a rohadt Klárát le kéne róla húzni, az geci. Nincsen sáj, De mi a csak fasz, hogy zászló. Dobrev Klára, De bazd nem meg? baj, nem Hát de bazd, meglátják azt, ki is dobják a kukába. ingyenes gyermekvédelmi Gyermekvédelmi pedofil magazin. melléklet. Ingyenes pedofil. Gyermekvédelmi jegyében, jó tudom, nem számít. Ingyenes melléklet a Gyermekvédelmi pedofil magazin. Gyermekvédelmi jegyében. Nem számít a gyerekvédelem, igaz? Minek az? Gyermekvédelmi magazint elfogadnak? Egy ilyen gyermekvédelmi magazin, a botrányok, az elmúlt évek botrányai. Nem? Jó. Gyermekvédelemmel kapcsolatos magazin pedofil néven. Valamelyik, sziasztok, mit vergődünk ma mióta? Tök jó, így beenged. Ráztuk le a rendőröket. Mindjárt jönnek meg. Mi kik jönnek? Rendőrök. De most nem üvöltesd a zenét. Ne, itt semmit, azok itt Csak osztogatjuk a pedopolt, rohadt jó. Ingyenes gyermekvédelmi magazin. Gyermekvédelmi magazin ingyenes, az fontos, hogy ingyenes. ingyenes gyermekvédelmi magazin pedofil. Hát most ingyenes gyermekvédelmi magazin és melléklet pedofil néven. Köszönöm szépen. Ugye? Ingyenes gyermekvédelmi magazin. kérdés. Igen? Na, Hogyne? jó, kértek matricát? Én kérek. Várjatok, van tisztás is, de azt most nem venném elő. Mert itt... Hát mert túl békések az emberek. Én békés vagyok, látom. Tudom, hát adhatok, ha kell. Elfogadom. Köszönöm. Várj, nézd csak ide. Várjál, már a izét már osztottam a... Várjál, van még Zsolti bácsi is, nézd. Ó, ne, Igen. király vagy. Tessék, Köszönöm. és akkor tisztás is kell? Én szeretném. Mindjárt adunk, várjatok. Tisztást is kér, vigyázz csak, tisza. Várj egy kicsit. Ki lehet az a Zsolti bácsi? Ki a faszom az a Zsolti bácsi? Pillanat! Várjál, még nem adtam oda. Azt neked is adja. Várjál csak, várjál. Csak így akarom, hogy ne lássák, megvernek ezért. Gyermekvédelmi jegyében. Hát bár, most sehova még. Van ilyen Sztálin Orbán, hajrá, Indert hajrá adják neki, Figyetim, indert tojás. Zsolti bácsi. Tessék, Kinder tessék, tojás. Vagy Zsolti bácsit el. Köszönöm nagyon. Ingyenes gyermekvédelmi magazin pedofil néven. Fontos a gyermekvédelem. Ingyenes gyermekvédelmi magazin. A figés a matrica
színházban is találkozunk. Basszeg. Nagyon jó, bement. Ingyenes gyermekvédelmi magazin Pedopol néven. Szívesen. Van önnek így néz, és mondom, Majd van hangos zeném is, csak most nem akarom. Hoztam töltőt is hozzá. szar, de mindegy. Honnan tudtad, hogy jaj, nézd fel a térképen? Néztem, de Bazi is elvileg jön. Jó már. Mondjátok jobban, Igen? ha leveszem a Nem, tisztes hát most- izémet? Nem, hát ott nem látszik az a kis pici. De ha leveszem a kabátomat, Ja. ja. hullameleg van? 3-szor küldtek el minket. Nyugatival megbeszéltük a Balzsal, hogy, Igen? hogy ott, ahol Nem azért hát megkerültük az izét, mentünk az Esztergomi, és amikor takarásban voltunk, elkezdtünk futni, és befutottunk a vágány közé, és rendőrök elvesztettek minket, és a Feri az ugye kísért minket, aztán mondta, hogy a rendőrök szaladgáltak, azt mondjuk, hol vannak, hova tűntek, nem tudtátok, hogy kérdezgettek. ingyenes melléklet Pedopol néven. Melléklet. Nagyon jó. És amikor Amúgy nálam is volt Nyugatihoz ilyen. kimentünk, De ez most ez a enyém. Bocs, csak mutattam, nekem is van. Azt hittem, hogy nekem van. Nyugat- szívesen neked adom, de az a baj, hogy csak egy kimentünk, van. akkor már így szólított a rendőr, hogy Tarcsi úr, menjen el a fesztent felé, már népszerűen Tényleg? szólított. Gyerekek védelme. Igen. Gyermekvédelmi magazin? De az a baj, azért, hogy te lemutatsz minket a maskás fadissza, itt akard ereszt, így tegyél ide. Ez nem elég? De az ne, oda eltakarom, így tesz ide, így. Felveszem a kulcsot. Jó. Az is maskás fadissza? Ingyenes gyermekvédelmi magazin? Nem kérid? Te vagy nem, aki mindig Engem, ilyen amit tavaly izével, az megtámadtak. zseniális. Aha. De várjátok, kértek matricát? Van nálam, várjátok. Zsolti bácsi is. Ami mi éppen Tessék, tudom, hát gondoltam. Várjál, Vihettek, tessék. még otthon is van több Nézd ezer. csak ide, Zsolti bácsi is matricát. Zsolti Bálin Orbán, hajrá Amúgy figyelj! nem tudjátok, hol van ilyen nagyobb ellentüntetés? Hát nem tudom, hogy szervezet, nem tudom, mi csak így egyéni véleményével tudok meg. Mindenhova. Na jó van, ha amúgy hatalmasak vagytok. Köszi. Vegyél a izétől is még. Igen. Mi az? Madrizát, a pirosat is szoktam osztani. Ja, igen? Köszönöm, srácok. Szívesen, sziasztok, kitartást, ja és további jó vergődést. Gyermekvédelmi magazin. Ja, van, 20. Ennyi van, de nem, hogy szórjuk el. Itt a legnagyobb az meg, hogy itt viszik, érted? Jó napot! Ja, nem akartam, hogy hallják, mindegy. Semmi. Szép napunk van ma. Osztogatjuk a matricákat, meg a pedopolt. Kurva jó. Nézd már, az a vége kezd lenni. De ez jó, mert van olyan videóm, hogy jött ide egy kurva, hogy mit csinálsz itt a kurva anya? Van olyan videó. Vége van, kicsi. Nem tudom, a vége fele van. Ingyenes gyermekvédelmi magazin Pedopol néven. Gyermekvédelmi magazin. Elég, ha a kormányunk védi a gyermeket. Hát igen, de épp azért ez egy rásegítés. Aha, Meg kell támogatni több irányból a gyermekvédelmet. az hiszem megsegít. Bárki megsegítheti. Lényeg az, hogy a gyermekeink jövője fontos. Megjelent. Ingyenes gyermekvédelmi magazin Pedopol néven. Kis melléklet összefoglalva az elmúlt 16 évet. Tehát amikor csak így összetömörülünk, akkor csak osztunk matricákat, ilyen kormánykritikus, csak mondom, hogy semmi ízé nincsen. Ilyeneket így. Köszönjük szépen. Igen, nagyon szépen köszönjük. Tavaly pont ott álltam másik oldalon, és jött is egy. Mi magyar emberek vagyunk, szerető magyar emberek, szeretünk mindenkit. Nem fogok meg az új rotra lesz, mert bűnöző vagyok. Én nem mondtam ilyet. Csak a tiszta. Nem. Itt van. Most Csak a Dunán- szeretet. Dunán van hely, lehet tudni felfelé, Csak a áll szeretet. szembe. Csak a békesség és a szeretet. Tüntetők egyébként. Nem, állampolgár, hogy kiállnak itt az zebrára. És nézzük, hogy mi újság van. És csomóan jönnek ide hozzánk. Egy gyors interjút készíthetek az Igen. élőnkből? Hogy nincs arcunk, hogy nem. HVG? Ja? HVG, igen. Mikor érkeztek ide és miért? Igen. Mikor érkeztünk, fél óra érkeztünk ide, és miért megnézni a közöket. Szórólap, amit a kezemben tartok, az áll a fejlécben, hogy pedofil. A külügyminisztériumnál dolgozott. Kónya Endre milyen?
próbáljuk itt népszerűsíteni. Szent Király Alexandra tüntette ki. Szent Király Alexandra tüntette ki Kónya Endrét. Ez egy nyilván... azért, mert pedofil, hanem azért, mert jó Igen, pedagógus. értem. Hát jó. Hát látjuk, mennyire jó volt. Kiváló sportvezető és kiváló pedagógus. Hát nem értünk ebben egyet. Nem. Nem vagyunk tisztások. Mindjárt mondom ki, hogy taktikai szavazók vagyunk, tehát Nyilván rászavazunk. de nem igazán. Tehát hogy a Magyar Péter az olyan jelenleg, mint Orbán volt fiatal korában, az is nagyon szimpatikus volt, aztán látjuk, hogy mi lett belőle. Hát oda szavazunk. Reméljük, hogy Magyar Péternél nem lesz igen. így. Mennek majd át? Megyünk át, és volt olyan ember, van videóm, aki hát így nagyon agresszívan közeledett majdnem. Tavaly meg is akartak ott verni, pont Igen, ott a álltam. békepártiak A békepárti nagyon fideszek, agresszívak most meg szintén közeledett egy ember. Ja, meg hozzá, összegyűrték és fejbe dobtak vele. Igen. Megfenyegettek néhány. Köszönöm, köszönjük. Fenyegettek néhányan. Igen, az már sokszor, hogy... Erről videó nem készül, ugye? Megvan az arcunk, jó, megvan Meg az szeretne arcunk. ölni, mondjuk ilyenek, meg takarodjatok innen, húzzatok innen. A HVG... Itt állnak Igen, mögött. Igen, de ugyanúgy csinál. Gyávák vagyunk, mert rendőrök Ja, hogy papírkutyák vagyunk, Hát hogy nem ideálunk a akartunk vonulni, rendőrökhöz. csak megálltunk itt a járban. Na itt van. Szépen Erre egy köszönöm. ellenállás. Nagyon szívesen csinálok pár-két. Rendben. Mentegetőzik az elkeresztény. Behúzom a hasamat, mert beszóltak múltkor a fideszesek, hogy nagy a hasam. Nekem is A beszélnek fideszesek. Ingyenes Pedopol magazin esetleg, kis melléklettel. Pedig ez mi jó már? Nézd, mi jó már? Köszönjük. Nagyon jó ez a tábla. Adhatok egy ilyen ingyenes szórólapot? Köszönöm szépen. Pedopol egy nincs. Az nincsen most. Baszd ez bukó emiatt ott vagy Dobrev Kára. Faszért ki nem kellett ezt kihúzni onnan. Szemben milyen jó kupa az a... Két arc. Bazzeg, te! Megvan az, amit csináltunk? Megvan Mi? minden. Azt menjünk már, Mondta, akkor menjünk már el arra, hallod? Mondjuk meg, hogy köszönjük a védelmet, és tök jó fejek voltak a rendőrök. Így azt mondták, hogy Csögör Peti itt van a nyugatinál. igen, azt mondták, hogy nyugodtan menjünk be, ezt mondták a Hol rendőrök. van a Baz? Baz már bent van ott az Alkotmány utcán. Hol csináltuk azt, amit múltkor csináltunk? Azt nem mondom már, hogy mit. De, ott menjünk oda, amit valaki valamit csinált valamivel. Hú, mi ez a hang? Valami. Átváltottál valamit, nem? Te Nem. beleér. Baz valahogy bent. Mi akadt be? Elköszönök a rendőröktől. Nem tudom mi az. Ja, látom. Ja, eltört az egyik izém. Eltört az egyik. Hát de azért baj, mert ezt tartja. Igen, van persze. Köszönjük szépen a védelmet, viszontlátásra. Ingyenes Pedopol magazin? Nem? Minden jót, viszlát. Pedopol, tessék! Itt az új Pedopol! Nézd, le kéne fényképezni, hogy érdektelenségbe torkolódott a békemenet. Pedopol magazin? Ja? Igen. Pedopol magazint esetleg gyermekvédelem jegyében vagyunk? Pedopol magazin? Persze. Adok még ilyet, kivesz belőle? De jó. Jó hír. Matricát kértek? Volt, aki megint ilyen agresszívan akart hozzánk. Várj, ez Szia. a Szia, Feri. Nagyon jó volt. Ez ragasztó. Igen. Ez ragaszthatok. Hát ti maradtatok. Ja, azt hall, mesélték. Szia. Ja, bocsi, csak fotózok egyet. Megálltam inni, Valahova ezt így. előrébb mentek, és én mondom, követem a rendőröket, úgyis Igen. utánuk mennek. És Hello! Pont itt találkoztunk tavaly is. megizgultak rá, elkezdtek futni, bazd meg. De most ott vigyáztak mögöttem a rendőrök, tök jó, és beengedtek. Nézzétek ide!
Ja, tényleg beraktam. Nézzétek ide! Cicák, ezt is, figyelj! Itt meg a munkáink vannak QR kódon. Hány kell? Adok többet is, gyertek! Gyertek, gyertek! Még egy, még egy! Mindenki hozzon még egy ember. Úgy van. Kinek? Érdektelenségbe torkolott a... Érdektelenségbe torkolt a békemenet. Deák Danni. Tényleg? Hát itt így félreértések. Ne, hát hagyjatok már. De én most hoztam ma 500 és 1000 közötti matricát, 500 és 1000 között számban. Macskás hadítosztás van. Hello. Zsolti bácsi matrica. Ki lehet? itt Az is a egy Zsolti csomó bácsi. Ki a faszom az a Zsolti bácsi? Hannibal alapító... Na, nem lopunk, Ferikém. Most a civil embereknek, ott a Sanyitó lopjál. De Feri, YouTube-ra így felrakható, hogy benne vagy? Tőlem azt csinálsz, amit akarsz. De nincs sok nekem, csak 51 követőm van, csak nem ezt mondta, hogy nem gond, hogy benne vagy? Nem baj? Most már felállítsam a rudamat? Ez Békésen jöttünk ide, de aztán... békepárti hangulatban. Nézd, és ilyen pedofidesz, nézd, ott az állórépával ott fut a gyerek után, nézd. Itt van ez is, Ez már tessék. túl szép. Pedofidesz. Nem kell? Pedofília és egyéb dolgok. Már igen, azt Mert már kezdünk így Hát de figyelj. átoperálódni. Ja, most már kezdtek fideszesek lenni? Hát úgy, hát engem kérdőleg hozzá. És ott még szállás Én meg úgy volt, hogy úgy tudtam adni egy pedopol magazint, mondom, hajrá Fidesz, és így adtam a kezébe. Nagyon köszönjük. De jó, hogy itt vagytok, most egy kicsit helyreállt. Igen, már Vannak még ellenzékek. Vannak még mások is. Szerint Budapesten van néhány. Ez fölmegy majd YouTube-ra, Nem, a úgyhogy ez vigyázz, birkamenetben. fejed, ez nem mondd meg, hogy hol sérült meg, jó? Nem mondom meg, hogy táblázást most... Kérem azt De milyen? minden. Pedofidesz mindenképp. Pedofidesz. Orbán. De cica, most tarhálj le, mert a Sanyit tarhál, ott van egy csomónál, nézd Az a meg. kicsi kis lófasz, tudom, a Sanyinak a kis lófaszéból vittem úgy. Jaj! Nem a méret felé. Dehogy nem. Nekem is olyan kicsi van. A Sanynak van csak nagy. Látjátok, mik van? De azt a... Honnan szerezted? Ott volt. Ezzel be tudsz a tömegbe nyomulni. Ez a belépőd a tömegbe. Várj egy kicsit. Matricáért jöttem ki. Hát ne így egyre matricájára, hatházi tüntetésen adok, de itt biztos nem adok, most a sok embernek kell. Cica. Merre vergődünk? Hát menjünk arra fele, a nyugati felé, nem? De a bas bejutott, bent van. Jó hír! Hogy csináltam? Hát mi is bejutottunk. Felé valahol ott van a bas. Mentegetőzik az Összerakta a táblát, akkor keresztül. rendőrökkel jön. Tényleg amúgy össze kell rakja a nézd, vettem 2 horgászbotot, 6500 összesen, és baromi jó, tök magasan. Ja, itt van hajrá Fidzse? Mi lehet, hogy azt is át tudjuk tenni. Mind a 3 molinóm itt van a táskában. Na, még, mert úgy vagy ráteszem a kugyárpártiakat, a Fidesz, és akkor még Fidzse lehet, hogyha nagyon hát de most itt. De most itt. Egy ember. Ez kurva jó. Ne lepődj meg, ha mém leszel. Én? Nem a... Ja. Már csak ilyenek maradtak itt. Ezt akkor visszaadom, Cilla, mert nem. Nyomd ide. Valószínűleg ez eltört. Ez a liftbe tört le, amúgy befesztettem a liftbe a bicajt. És akkor tört le. Ez kurva volt, hogy jöttek ide emberek, és így fejbe dobtak izével. Ja, fejbe dobtak izével, pedopollal. Összegyűrték. Takarodjatok itt, meg foglak ölni, és mondom, ez már a békemenet. Amúgy én nem mertem hergelni, mert azért bármi beszólok, az nekem jött volna komolyan. De tudom. És Orbános, izé, tudod, feketével volt az Orbán rajzos pólója. Mondom, jó, ez valami főhülye lehet értem. De ki volt szafasz, nem valami propagandista, vagy valami? Igen, én is vagyok, képzett, senkit nem engedte be, viszont minket, tehát engem meg a Farkas Csaba Zoltán beengedték. A rendőr azt mondta, nyugodtan menjünk, és ott álltak mögöttünk a rendőrök, és osztogattuk a Pedopol magazint. Nagyon vicces volt. Van róla a videó, majd föl fogom rakni YouTube-ra. Igen, ott a Kossuth téri csapat az, aki ilyen nagyon kadaikoskodó, ezek valahogy mások. Igen, ezek itt 13. kerületiek, de jó fej, azt mondta, hogy nyugodtan menjünk be. Ezek is kiszúrtak, aztán nem.
Hát nagyon jó. A Csaba küldött éjszaka egy zenét, és letöltöttem. Kurva, ez a Pomixos Ruszkik haza, van egy új... Igen, nagyon jó. Ruszkik haza, figyelj. Na. Figyelj, mindjárt. Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Mi jó már? Hallod? Én lefotózom a másikat is így nappal. Lefotózom a másikat. Hallod? Lefotózzuk már a másikat is. Aha, hát ha még fönn van. Hát ott már nincs semmi. Nincs semmi már ott. Mindegy, csak csinált már az egyik ruszkik haza. Hát ruszkik haza, nem? Miért nem? Miért? Jöjjenek a ruszkik? Nem, jöjjenek a ruszkik, jöjjen? Ukrajnából csináljanak inkább egy olyan országot, ami orosz barát, és akkor nem leszel veszélybe. De mi ukránoktól veszélybe vagyok? Bizony, bizony, ez a sárga szín. Én mindenhonnan kivettem. Milyen sárga? Azt csinálsz ilyen zajt. Hát rendezvényt tartok egyedül. Pofont? Hát fideszesek már meg akartak ütni. A békepártiság jegyében meg akartak már ütni fideszes. Aha. A békepártiság jegyében? Igen? Hát ez az ön véleménye. Tehát, hogy a csapatunk csinált ott egy átalakítást, és azt akartam lefotózni nappal, de már nincs bent. Aha, kiszedték. Hát igazából csak annyit, van ez ők a kockázat, és akkor nem a Fidesz, ők a kockázat, és akkor ott van ott a Magyar Péter, meg az Ursula, meg a Zelenszky, és akkor át lett 10 éve alakítva, hogy csak az van, hogy ők a Fidesz, a kockázat, ennyi. Vagy ők a kockázat, a Fidesz, ennyi volt berakva. Eltüntették. Milyen? Erre hol szerveződtek? Ja, ilyen ad-hoc? Hát nem, erre már ilyen titkos csoportot használunk, mert ez olyan, hogy ez... Tudom, milyen. Ezzel nem ízít, csak a... Leegyszerűsítettem, ne a Luxra járok. Milyen? Hát ne a Luxra, simán csak Ja, aha. Ja. Csak szar mindig egyedül. Ja, hát igen. Én régen nagyon sokat voltam egyedül. Na most ott megy még van vita. Pedopol magazint kérsz? Pedopol magazint kérsz?
kérnek, de leálltok, az meg, fiatal összesebb az meg. Azért nincs várólista, Margitkor nincs várólista. De miért nincs? kezelésen, de tavaly veled veszekedtünk egyet. Nem is veszekedtünk, mert ott veszekedtek veled valaki. Hát de meg akartak ütni, igen. Tudom, de én azt mondtam neked, hogy testvérem, nem, itt van a Ja, helyen. azt hallottam a videóban, sokszor meghallgattam azt a videót. Ő videózott, igen, tudom. Persze. Hanem az a De most miért lop, bazd meg? A faszomat! Bazzeg és lop! Hallod, lop! Kicsi, lopja a matricámat. Vagy, hát mit Hát de bazzeg, de ne lopjál! Mondta, hogy hadházít, de ezt sok embernek akarom szétosztani. Jöttem a reggel a Igen? beltérre, de nem jártál villamos, gyalog mentem, megyek át a hídon, fideszesgatának azt mondja, de figyeld ám, most ebbet húzd be a cipzát. Hát mondom, jó lesz, bazd meg, ma olyan helyen vagy. beszél arról, Melyik nem való? A Szőlő utca nem való, Kaleta nem való. 30 évig úgy laktam, hogy ráláttam a Szőlő utcára. elviszem, holnap el fogom. De hogy látta belülről a falakat, hogyha kívülről nézte? A 10-en laktam, azért, mert azok kiálltak az ablakot, ugye, és Értem. 61 éves vagyok, valószínűleg sokkal öregebb, mint te. 30 évet laktam ott. De vannak videófelvételek, ami alapján ténylegesen történtek. Tanító nevelőintézet volt, De nem börtön. És amúgy meg volt olyan gyermekvédelmi intézet, ahol a fogyatékost ütötte a nevelője. Hol volt? A Fótiba. A Fóton. Jó, csak azért, hogy te... De ez a... Igen, de abból tájékozódik a propagandában. Én még találkoztam olyan emberekkel, akik Tudom, onnan na itt van a szó, a propaganda. Na ez van, öcsém. Hát a propaganda mondja ezt 10 000 forintot is. Cseknél hány forintba benzin? Olcsóbb, mint itt. Pont nem, mert Pont, tájékozódni kell. 10 forint a drágábból tegnap hagyjam már. hogy álltak a csehek. Nem tudom, mi hülyéskedek. Nem tudom, miről beszéltek, srácok. Tájékozódni Hát kell. arról, igen, nektek kéne tájékozódni, Mi és arról tájékozódunk, lenne szó, de önök csak a ne haragudj, hogy propagandával az csúnyán agymosás. beszélek. nem őket kell szerintem, azokat kéne nem mosdani. Nem, az a lényeg, én csak azt tudom, hogy azért, hogy szerintem jó több irányból is tájékozódni, csak ennyi. Ennyi, hogy több irányból... Kurucot olvasok, testvéreim. Mit? Olvasom a kurucot. Olvasom a Mandiner, olvasom a De ez mind, 444-et. egyedül a 444, ami nem az az oldal, de amúgy nem is a 444. Abban van az Nem, igazság. én azt gondolom, én nem azt mondom, meg kell nézni, meg kell nézni, hogy melyik sajtótermék vesztette el a legtöbb sajtópert az elmúlt években. Tehát Melyik? Hát ott fönt van, hogy általában amúgy a kormányhoz köthetőek vesztették el. Nyertek meg. De van ilyen is, nyernek, nincs ezzel baj. Tehát, hogy van ilyen, hogy nyernek. Én ezt elfogadom, csak azt mondom ezzel. Srácok, rendes fiatal magyar gyerekek vagytok. Miért csináljátok ezt? De mit? Én csak több helyről tájékozódom, annyi igazából. Nem akarunk egy újabb Mi se Szovjetuniót. akarunk. De hát Az előbb azt mondta nekem egy ember, Én végig szoktam az egész... hogy ő fél az egész, ukránoktól, és hogy jöjjenek be az oroszok. Ezt mondta nekem ott egy... Az egész kommunizmust én végig szoktam, utána végig szoktam a most azt akarják Gyurcsány rendszert is. Mert én a Gyurcsány alatt bebuktam, mivel volt 4 gyerekem, és ott megszüntettek mindent, ott beszoktam egy komplett lakásnak. Azért Hát, laknak igen. az én gyermekeim, Ez nem jó. Bélő, meg Zelma, albérletben laknak most. Hát ma manapság vagy az Azért- vagy albélet, vagy az, hogy mama hotel, tehát otthon van még az ember. Ezek nem mama hotelek. Azon, hogy ez Mert van, ezek vagy albélet, vagy dolgoznak, mama ezek a hotel. gyerekek. Én is Ezek dolgozom, és nagyon nem jól tudok keresnek, mert kilépni. felsőfokú oktatásban végeztek, hanem nincsen lakásuk. És Hát ez nagyon albérletet nehéz a fizetnek. lakásválság, nagyon De manapság. miért fizetnek a 2 közül legalább egy albérletet? Azért, mert Gyurcsány alatt, amikor megkaptam volna azokat a családkedvezményeket, amit azonnal a Gyurcsány eltörölt, nem Gyurcsány volt még, hanem akkor De az a nem másik kedvezményeket szerencsétlen. gyereket vállalni, ezért Ha nem nem. tudod vállalni. A Miért kell? kedvezmények Azért miatt kell, vállalni bassz meg, gyereket. hogy legyen a nemzet. Nem az, de hogy nem a kedvezmények miatt, hanem azért, mert hazaszeretetből. Nekem nem kell semmilyen kedvezni, szerintem nem vagy jogosult. És visszaadod? Önállóan. Nem, én nem vagyok Miért jogosult adnál rá. vissza? Egy főnél Sokkal nem több vagyok adót jogosult fizet, rá. mint amennyit bármikor is Én vissza. egyéni vállalkozó Én tudod, vagyok. mennyi adót Én fizetek fizetek szabad. önnek. Na mennyi? Hello. 3 millió forint Hello. évente.
Azért fizetett. Évente Sokszor 3 millió. Milyen? Ilyen kicsi. Volt már egyéni vállalkozó? Miben dolgozik, hogy ilyen kicsi a vagyok. fizetés? Én csinálom a munkámat. Ja, persze, tudom. De ennyire kevés a fizetése? Várj, lehet, hogy le kell menni a főút. Gyertek, le kéne menni a főútról. Gyertek, le kéne menni a főútról, gyertek. Nem? Gyertek le az útról. Éve szinte 3 millió fizet, hagyjuk meg. Jó, ezt nincs értelme ezeknek a... Zelenszky nem jó ember, nézd, figyelj! Zelenszky nem jó ember. Ruszkik haza! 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 Mit? Melyiket? De ez annyira békés a szöveg. Kösz. Ja, én is. De menjünk oda a nyugatihoz, mert ott föl tudok állni. De ott föl tudok állni. De ott menjünk oda, mert olyan magasan föl tudok állni ott a izébe. És azt... Hát ott a nyugatinál. De nem fognak szólni a fizetések. Hát de mi már de már elmentek. Tüzész prűd emberek. Hát a fasz, ez kész volt hallod. Ja. Nem is akkor a fiatal nővérek mennyit keresnek? Azt nem. Hát ez nem válasz, fasz. Ruszkik haza! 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 Hey! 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 Ruszkik haza! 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 Köszi! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ott van itt a bácsi! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Hát beállok a kamera mögé! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ez a kontroll lesz, ez a kontroll! Ez a kontroll! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Bocs, először azt hittem, hogy Fidesz sajtó! Ruszkik haza! Bocsánat, először azt hittük, hogy Fidesz sajtó, azt láttam, hogy kontroll. Párszor a békepártiak megint meg akartak támadni, de hát ez ilyen. Békepárti fideszesek. Igen, mi félünk a békepártiak támadásától. Ilyen a béke. Bár csak oda megyek, ott föl tudok állni. Gyertek!
Ruskik haza. Ki tudok menni itt? Bocsánat! Köszönöm szépen! Köszönöm! Ide, itt föl tudok állni! Nézd, milyen jó a pélom, figyelj! Mit hoztál, Fecó? Akkor fölállítom, jó? Kicsit izgatni kéne, hogy fölálljon. Jó hír! És kik lophatnak még többet? A békepártiság jegyében kaptunk pár kedves szót, nem? Pedig a békeharcban hisznek. Békeharc? Békeharc. Te békeharcosnak érzed magad, barátom? Hát én nem vagyok velük békeharcos. Lehet, hogy be kéne dugjam az áramot, nem? Ja basszus, itt a mikrofon is. Mim? Bazzeg, hol van a mikrofonhoz a másik rész? Van. Milyen kell? Piros, nézd. Tessék. Basszus kulcs, Csaba, testvér. Tudod, lepauzolom addig a videót, vagy leállítom, azt folytatjuk majd, jó? Akkor sziasztok barátaim, lesz videó 2.